Felnyúlgult részvéttel. Arany Jánostól a motto: minden hazugság földön, ami szép, csontváz ijesztő a valódi kép. Mennyi kis hitűség serceg, lobog, szaglászó szöszmötöléssel, mennyi sérelem, mennyi rejtőzködés és félelem szorongatja a torkok köszörülő szorgos szűkölését, felnyúlgult részvédbe kapaszkodva. Korszerűsített szolgalelkűség, aki most a jegenyék vibráló hegyét babrálod, tudhatnád jól, nem babra megy itt a játék. Lázadást mimelő választásod messziről már törtető szabadságnak látszott, tömegsírok zsíros hörgő földjén, fölélénkített drótsövény örvény, babként pergő fülbevalók, gyűrűk és fogak kitépdesett aranyán villogó történetek hiánya, megtestesülő kiüzetések, veszőből font pajták, pajtikáim, mennyire szerethetőek vagytok a tavasz rejtjelét hordó szélben, újjászülető betolakodók kiváltságai cibáló szélben, másodvirágzásunk hóesését, vasfüggönyök irdatlan rozsdáját, időhúzását idézve lágyan, hullámzó szeméthegyek közt, kormos, bűztpöfögő autók lerobbant bősz erőlködésében fölpiszkált bosszúvágyak és múltba forduló téblábolások füstölgésében. Az esetlenség már terepszínű csapatszállítóinak nehézkes menetében, és ami messziről szabadságnak tűnt, az a gerincünk megtörése, megroppantása volt. Korszerűsített szolgalelkűség, aki most a jegenyék vibráló hegyét babrálod, tudhatnád jól, a baj felhőszakadásból van, meg a dicsőségért küzdő katonából, ki csupán csak háborút akarhat, míg a reggel nem napolja el a füllett béketárgyalások harci kedvével, próbakövek záporán, önmaguktól hízó tévhiteken át, közben kisemmizettségén a csömör handabandázása száll, a széllel kavargó szirmokkal együtt az átázott föld sötét árnyára. Korszerűsített szolgálelkűség, az átázott föld felett bokszerek, kínzókamrák és használt óvszerek dermedő erőszakos tömege, magok elbitangoló fölöttes énjükkel, vakító sejmes pöttyök csírázó tömkelegébe veszve hördülnek föl hosszan a szirénák. És a zsákmányszerző mohóságba burkolódzó hatalomimádat gátlástalan szómenése árat.